És akkor lássunk csodát. Minden van, ami szemszájnak ingere. Hogy vagyunk itt összekötve. És akkor kap egy PV1-et, egy PV2-t, és lássunk csodát. Töltőbe állítva 32 amperes állásba. Napelem nélkül természetesen, tehát csak akuból azt akarom látni. De hát ezt már láttuk, hogy itt jön ki a hő valahol itt ezen az oldalon. Üdvillő módon mindenkinek! Az iGreen Kft-től érkezett egy aprócska kis csomag, hogy megnézzük, hogy mi van benne. Hát azt el tudom árulni, hogy egy darab akkumulátor van benne, ugyanis ez egy akkumulátor. Rá is van írva. Magam sem tudom, hogy milyen akkumulátor, csak beszéltünk róla, hogy lehet, hogy küldünk egy akkumulátort, majd vedd át. Jó, megnézzük. Na, körbe feszegettem. És akkor lássunk csodát. Mit rejt a csomagolás? Azt kell, hogy mondjam, hogy brutális, hogy be van csomagolva, szó szerint. Gyerekek! Egy Seplos akkumulátor! Manson 280L 3.0-os. Így már azért nagyon barátságos, hogy már könnyű gurítani. Itt található a pozitív csatlakozó, itt a negatív csatlakozó, kibekapcsoló gomb. Itt meg tudjuk címezni magát az akut, hogy hanyas akku egészen pontosan, ugye több darabot tudunk párhuzamosan kötni, és akár össze is tudjuk kötni az akut az akuval, ugyanis van RS485 1-es és 2-es portunk, és természetesen van egy CAN per RS485-ös, ez a kommunikációs port akar lenni. És van egy balance switch, tehát aktív balanszer is van az akuba. Adattábla szerint Seplos Technology Manson 280L NS, névleges energia 51,2 volt, 280 Ah, 14,3 kWh. Akukémia, LiFePO 4, természetesen kommunikáció, Canon vagy RS485-ön történhet meg. Töltési feszültség 58,4 volt, és ugye a töltő és kisütő áram egyaránt 200 amperre van megadva. Töltési hőmérséklet 0-40 fok között, merítési hőmérséklet -10 és 40 fok között. Tárolási hőmérséklet -20 és 45 fok között. 116 kg egyébként az egységünk, 90 cm x 41,5 x 26,8 cm. Elég kis helyen elfér egyébként, főleg így állítva, szó. Nézzük az első indítást. Azonnal a főképernyőre kerülünk. 52,77 volton vagyunk, 0 ampere folyik per pillanat, 49,9%-os töltöttségünk, és úgy látom, hogy nincs semmilyen figyelmeztetésünk. Mit lehet itt nézni még? Hát így ennyi, akkor menjünk egyet a... Cell Voltage, na ez már tetszik nekem. Hát 1-től 4-ig, 298 a végződése mindegyiknek. Szóval menjünk akkor lejjebb egy kicsit. A 14-es cella 99, 1 millivolt már van benne. A 16-os meg 297, hát akkor 2 millivoltos a differenciánk per pillanat. Nézhetünk egy hőmérsékletet, 25,3, hát ugye ennyi van itt a műhelyben. Nézzünk egy warningot, hát mindenki no állásban van, nagyon-nagyon helyes. Nézzünk egy kapacitást. FCC 290 Ah, RMC 144,7 Ah. Az RMC lenne a Remain Capacity gyakorlatilag, tehát ennyi van benne per pillanat. Cycle Time 1, tehát ugye letesztelték a gyárban, és 290 Ah ugye a névlegesünk, ami egyébként 280, de 290 van benne. Na meglátjuk, hogy valóban annyi, amennyit kiír. Lépjünk egyet visszább, és akkor nézzük, hogy mink van itt még.
esen, hát az bennünket annyira nem érdekel. Protokoll, na ez már egy érdekesebb valami. Na, úgy látom, hogy van itt minden. Itt még tudjuk itt változtatni is a dolgokat. Minden van, ami szemszájnak ingere. Mivel, hogy semmilyen matrica nem akadályoz bennünket abban, hogy lekapjuk az elejét, éppen ezért most akkor le fogom szedni az elejét, és belelesünk egy kicsit, hogy pontosan hogy van itt kivitelezve ez a csatlakozó például, stb. Egy Rahedli csavar kicsavarása után az előlap az szépen lejön, egyébként elszabadítható itt csatlakozókon keresztül, ugye ott csak a kijelző maradt alapvetően meg a gombsor, de ugye bennünket úgyis a cella elrendezés érdekel, legfőképpen az egyébként, hogy vagyunk itt összekötve. Hát én úgy látom, hogy ha a BMS bírni fogja a 200 ampert, akkor úgymond a idézőjeles vezetékelésnek is bírni kellene. Cella összeköttetések egyébként megfelelőnek tűnnek. Itt vannak ugye a balanszkábelek, és ugye ebből 2 is van konkrétan, mert ugye az egyik a BMS-hez megy, a másik meg az aktív balanszerhez konkrétan. Ugyanis van egy aktív balanszerünk is, ő lesz ott a BMS-ünk. Ott fent, ott pedig len van egy másik áramköri lap, ami egy aktív balanszer konkrétan, és ez be van építve gyakorlatilag, tehát nem külön nekünk kell beépíteni, hanem ez egyből így jön ki a gyárból. Ugye ezért van dupla csatlakozó mind a 2 oldalt, mert az egyik gyakorlatilag a balanszerhez megy, a másik az pedig a BMS-hez megy. Na hát ezt így kellene csinálni mindenkinek alapvetően, de hát nem csinálja így mindenki attól függetlenül. Mivel nem akarom megbontani az akut, éppen ezért a cellánkénti belső ellenállást ezt nem lehet pontosan megmérni, de egy belső ellenállás BMS nélkül azt tudunk mérni. Éppen ezért valahogy ide csatlakoztatom, és akkor megnézzük, hát ha látja a kamera. 3,75 millió mindösszesen. Hát megnyugtathatok mindenkit, hogy ez egy jó értéknek számít. Majd megmérjük egyébként BMS-sel együtt is, mert ez csak maga a cella. A 16 darab sorba kötött cella. Egyébként, hogyha egy irgalmatlan nagy rövidzárat csinálnánk, alapvetően ott található egy irgalmatlan nagy olvadó biztosíték is, ami megpróbálja megvédeni az akut. Hát ilyet ne csináljunk attól függetlenül, de van benne. Jelen pillanatban az akunk üzemel, és megnyomtam a Balance Switch gombocskát. Ennek az lett az eredménye, hogy kéken elkezdett villogni. Na de minket most ez érdekel konkrétan. Tehát itt vannak a csatlakozóink, és mérjünk egy belső ellenállást új BMS-en keresztül konkrétan. Lássuk, hogy mennyi az annyi, hogyha BMS-en keresztül nézzük, 5,93 körül alakul. Hát ez is egy jó értéknek számít egyébként, az 5,93. Most csak abba gondoljunk bele, hogy amikor a 12 voltos akun mértünk 5, meg 3, valamennyit, ez egy 51,2 voltos akku. Na, hát ez utal arra, hogy nagy valószínűséggel a kapacitással sem lesz gond, de azt külön ki fogjuk mérni természetesen. Első körben bekötöttem az akut, ugye 2 darab 25-ös vezeték társaságában, azért mégis átkívánunk szippantani, vagy 160 ampernyit körülbelül. Erre még hitelesítve van az én kis mérőegységem, minden probléma nélkül, egy aprócska kis 11 kW-os inverter áll még egyenlőre rendelkezésre, hogy ezt a dolgot megnézzük. Itt van egyébként a kommunikációs kábele. Az akku egyébként a 1-es, 2-es lábat használja, tehát ő szabvány szerint dolgozik, ugyanúgy, mint a Pace BMS. Az inverterünk az továbbra is az 5-ös és a 3-as lábot használja emlékeim szerint, de megpróbálom kiírni a képernyőre, biztos. Viszont elindítom magát az akut legelőször is. Jó, működünk. Előtöltjük a kondenzátorunkat.
Ez egy nagyon fontos lépés minden bekötésnél, hogy biztos, hogy jól dolgoztam, de jól dolgoztam, mert a feszültség szépen emelkedik alapvetően. És akkor, ha megállt a mutató, akkor kapcsolhatom fel a főbiztosítékomat. Itt állt meg valahol, akkor most felkapcsolom a főbiztosítékomat. Előtöltőt ezt ki is kapcsoljuk, és indíthatjuk az invertert lényegébe. Jó. Van is villany. Első körben azt mondom, hogy menjünk egyet a beállításokba. És akkor nézzük azt meg. 100 ampere a beállításunk. Hát ezt kapásból elállítjuk mondjuk 20 amperre. Maradunk userbe természetesen. Azt mondja, hogy hát SNU az bennünket most nem fog érinteni. Ez a 62 volt, ez egy elég érdekes érték, de valakinek állítgattam, mert valaki kérdezett valamit, hogy meddig lehet felemelni, hát elég magas értékre. De ami nekünk lényeg az, hogy 56,4 volt, 55,4 volt. Hát akkor ezt állítsuk be 55,5-re, az előzőt meg 55,5-re mondjuk. És akkor a cut-offot az meg legyen mondjuk, nem tudom, hogy mi a legkisebb érték, megnézzük, hogy mi a legkisebb érték. De arra vagyok kíváncsi, hogy a BMS az majd átküldi a beállításait, vagy nem. Ez itt az igazi kérdés, azért állítom el ilyen szélsőséges értékre, mondjuk 42 voltra. Na, tehát 42 volton vagyunk, cut-offba 55,5, 55,5, töltő áram az pedig len 20 amper kell legyen. Visszaellenőrzöm, hogy biztos, hogy elmentette. 20 amper, stimmel. 55,5, 55,5, 42. Oké. Na és akkor most jön az, amit szokott mondani Nagy Zoli. Plug and Pill. Hadd lássuk. Ott a BMS-ünk. Csatlakoztatom. Bemegyünk a menübe. És azt mondjuk neki, hogy user helyett pillbe szeretnénk menni. Amennyiben a kommunikáció megtörténik, elkezd villogni az akkuikon. Valamennyi időnek el kell telni hozzá, de ez bizony elkezdett villogni. Ilyenkor tudunk ugye lépkedni feljebb egy kicsit itt a főmenübe. És ott látjuk is, hogy BMS G01, tehát már beszélgetnek egymással. Jó. Menjünk be egyet a menübe, hadd lássuk, hogy valami adatot kaptunk-e. 150 amperre állította be a töltőáramot, ezért állítottam el, tehát behúzta saját magától a töltőáramot 150 amperre a BMS. Akkor már feszültségértékünk is van innentől kezdve. Még a 13-as menüpontot is elállította egyébként. 57,6-ot kér maximum töltésre, 57,6-ot kér csepptöltésre, és 46,4 a cut-off. Na, hát hogyha egy arra alkalmas inverterünk van, akkor be is állítja magát kommunikáció esetén. Az most egy másik kérdéskör, hogy én szerintem nem kell ilyen magas értékre tölteni. Továbbra sem. De most megengedjük neki, mert hogy legyen az, hogy adtunk neki egy gyári értéket, amit a gyár kér. BMS kéri konkrétan. Na, akkor kapcsolok neki napelemet, hadd szóljon. Valahogy félrevesztük ezeket a kábeleket, egy kicsit elrendezzük. Ne legyen itt utunkba. És akkor kap egy PV1-et, egy PV2-t, és lássunk csodát. Mert most itt be kéne záporozzunk vagy 150 ampernek, mert a nap nem süt még annyira, de reméljük azért megközelítjük a 120 ampert. Szépen tanálja a munkapontot, emelgeti a bejövő áramokat, nézzétek csak, hogy emelgeti a bejövő áramokat. És a feszültséget próbálja stabilan tartani.
igen, a 150 ampert azt még nem értük el, mert ennyi jön a napelemből ebbe az órába. Az 1-es egyébként a déli oldal, ez pedig az északi oldal konkrétan. Na, hát most ütünk, maradjunk annyiba. Nézzük csak. PV1, 10 amper. Körülbelül 10 amper, nem hazudik. Az annyi. 2,8 kW. PV2, 254 volt, 12 amper. Hát az bizony annyi. Nincs mese. Továbbra se hazudik az inverter. 3 kW. És 104 amperrel töltünk. És hogyha ez a skálázás normális lenne, akkor nagyon könnyedén le tudnánk olvasni ezt a 104 ampert. De a skálázás nagyon hülyéül van megoldva. Attól független az annyi. Menjünk egyet itt a BMS-be. Tehát már amennyiben ő is úgy akarja. Ja, nem jó gombot nyomtam meg. Ez bizony 100 amperrel töltődik, ha tetszik, ha nem. Annyi az, és szépen töltődik. Na akkor cell voltage. 3381, 85, 84, 84. 83, 86, 85. Hát maradjunk annyiba, hogy nagyon szépen balanszban van. 1-2 millivolt mindösszesen. Azért ez jó érték, tetszik. És most per pillanat zavarjuk 100 amperrel konkrétan. Hát 104-et mutat az inverter. Na, jó, az inverter nem egy mérőműszer, az hellyel közel elég pontosat tud mutatni. Ő inkább mérőműszer alapvetően, meg ezek mérőműszerek alapvetően. De szépet kapunk, na. Maradjunk annyiban, hogy 5,67-tel töltjük. Egyébként ez határeset, ez az 5,67. Ez pontosan annyi, amennyi kell legyen. De ugye az akku az többet is felbír venni, és BMS szerint fel is akarná venni a 150-et, ha megadnánk neki. Ideje megint ránézni kicsit a töltöttségre. 56 volton vagyunk, 75 amperrel töltődünk. Most kezd csökkenni a töltőáram, tehát úgy látom visszaszabályozott a inverter. Cell voltage 489, 475, 474, 480. $492, 496, 5, balanszol, 467, 58, elkezdett csökkenni a töltőáram, esik a feszültségünk. Ebben a pillanatban kezdett el csökkenni, hogy hozzáértem. Jó, nyilván nem azért, mert hozzáértem. Én szerintem feltöltöttünk 100%-ra. Vagy csak visszalassított a töltőáramba. Na, lényegi körünkön viszont ez nem változtat, hogy a cellák egybe vannak, és egyik cella sem szaladt ki 3,65 voltra, hanem szépen együtt vannak, azon az értékhatáron belül, amit egyébként a könyve megígért. Itt a töltőáram változott valamit? Én szerintem ő lesz visszaszabályozott. Bizony levette 10 amperre a töltőáramot, tehát menet közben állítgatja a töltőáramot a BMS, hogy mennyit kér. Tehát ameddig tud töltődni, addig ereszti a maximumot, mikor azt mondja, hogy kezdjük megközelíteni a 100%-ot, kicsit lejjebb veszi a töltőáramot. Mivel hogy az akku teljesen feltelt, éppen ezért elindítjuk itt szépen a Timelipse-t, szépen rögzítjük itt az adatokat, ki lett nullázva természetesen a készülék, napelem oldal ugye lekapcsolva természetesen, itt is ki van nullázva a napelem oldal, és gyönyörűségesen elindítjuk a medence fűtést, ami egy ilyen 3,6 kW környékén be kéne, hogy érje. Valamivel 16 amper alatt maradunk. De mindjárt megnézzük, hogy mennyi az annyi. Sima fűtőszálas fűtésről beszélünk. 3579, 80,
Hát ott van az. Észrevettem itt valamit, hogy ez a medencefűtés, ez nem úgy eszik, hogy 3,6 kW nyilgázon, és akkor kész. Azt majd, hogyha készen van, akkor abba hagyja teljesen a papálást, hanem hol 4 kW, hol 2 kW, és a kettő között ingázik folyamatosan az áram alapvetően. Mert mindig, mint egy idézőjel, mint egy túlmelegedik a patron, ugye letilt, utána visszaindul, mint a mesébe gyakorlatilag. Szóval van benne egy ilyen természetes teljesítményingázás, hogy most egy kicsit több kell, egy kicsit kevesebb kell. Megint több kell, megint kevesebb kell. Na hát akkor ám legyen így, mert most egyebet nem tudok felvonultatni. De alapvetően mindig, mikor megmelegszik, akkor ez csak hirtelen beesik az áram, ilyen majdnem 10 amperre. És ez ilyen 1-2 percenként váltakozik nagyjából. Ottan pont le is esett 11 amperre. Gondolom ilyenkor a vízáramlás az szépen viszi ki a meleget. A hőcserélő. Hopp, most megint beindult. Megint nagy teljesítményen megyen. Szépen visszaesik 16 amperre. Na, úgyhogy ez így lesz, ez így fog libikókázni. Folyamatosan feljebb, lejjebb, feljebb, lejjebb. Végül is majdnem, mint egy háztartás úgy lehet venni, hogy egy sütő kapcsolgat ki be például, és folyamatosan szinten tartja a hőmérsékletet. 50%-on járunk itt a merítésbe, és 7,5 kWh már kijött egyébként az akuból. Szóval ez így tetszik nekem. Maradjunk annyiba. Nézzünk csak egy cella feszültséget, hogy állunk. 259, 232, 57, 50, megváltozik, mire elolvasom gyakorlatilag. Ugye a terhelés is állandóan változik, mert kibe kapcsolgat ugye ez a fűtőszál. De lényeg az, hogy semmelyik cella nincs lemaradva. 286 Ah, 14,7 kWh, mindjárt meg lesz a 14,8. Szerintem ezen a ponton azért már érdemes megállni. Tehát 3 volt alá nem érdemes menni, de alapvetően szépen együtt vannak még mindig a cellák. Tehát nincsen kirívóan lemaradva egyik se. Már kíváncsiságból csak megnézem, hogy hol lesz a vége. Hol mondja azt, hogy na ennyi volt és nincs tovább. Ugye egyébként 2,91 jósolt a BMS, és meglátjuk, hogy az én mérésem szerint kijön-e belőle a 2,90 vagy nem. De valószínűleg meg lesz. Hát a 2,87-et már elértük, 15 kWh kijön belőle. Azért az úgy jó. Nem gondoltam volna. Úgy hittem, hogy 14,3-at leadja. De hogy túl fogja tolni, azt nem. És ahogy leállítottam a felvételt, abban a pillanatban elvette gyakorlatilag a 2,30-at. Tehát itt tiltott egészen pontosan 287,87 Ah és 14,85 kWh. Itt mondja azt a BMS, hogy ne tovább. Gyakorlatilag ugye jött egy varnis, és akkor azt mondta, hogy így ennyi volt. Hát ugye itt valószínűleg ezt most vissza se tudjuk indítani. Amint hogy de, talán sikerül visszaindítani. Átrakom userbe. Már majd mikor lehet a menübe turkálni, csak akkor. És azt mondjuk neki, hogy menjünk addig, ameddig 100%-osan nem tilt le a BMS. Na, hol lett már? Itt van cutoff. Lefele irányba levisszük, vagy 42 voltra. A BMS ott van védelemnek, úgyhogy nem kell tőle megijedni. És egyszer meg lehet vele csinálni. Attól még nem lesz baja. De kikapcsol, mire beállítom. Ez mondjuk nagy baj. De még van benne pedig. Hát nehogy már kiszúrjon velünk. Jó, nézünk ki.
Na, hallassuk. Mit mentett eddig el? Hát még az se, hogy user. Jó. Akkor kilépek, hogy mentse el. És akkor oda megyünk gyorsan a kikapcsolásra. Egy gyorsan levisszük, hogy 42-re. Sikerül, de valahogy el is kéne menteni. Na, itt elég van gyakorlatilag. Viszont most ugye az inverterünk az nem akar menni, mert ugye már egyszer le lett tiltva. És akkor most harmadjára csak visszaindítjuk, és most már menni is fog. Bizony. Visszajött. Na és akkor lássuk azt, hogy innentől kezdve mi van még benne. A végét akarom látni. Szó szerint a végét szeretném látni. Amikor tényleg csontüres. Utána majd töltjük. Megállt a tudomány. Kérem szépen. Jújjúj. Ja, felborul a kamera. Az a nagy helyzet, hogy 43 volt környéke volt, ahol teljesen megállt. Tehát 0%-nál letiltott a BMS teljesen. Úgyhogy 2,8 voltra jött vissza egyébként a feszültség. Tehát itt 0x hippantottuk szó szerint. Úgyhogy akkor ideje feltölteni. Az eredmények nem vesztek el természetesen, és timelapse-be is rögzítettem őket, de ha kikapcsolom az invertert, meg mondjuk lekapcsolom az akut, meg visszabekapcsolom, akkor visszajön az eredmény. 292,89 amperórát mértem, és 15,08 kWh-t. Hát akkor 292,8, na, ugye 1/10-ig menjünk, 15 kWh pluszos. Szép. Azt kell, hogy mondjam, amit megígért, azt le is adta, egy az egybe. 280 egyébként a névleges, 292 kijött. Minden probléma nélkül. Hát nyilván nem szabad ennyire lemeríteni, nagyon-nagyon fontos. Ott valahol 3 volt környékén, tehát az 48 volt környékén meg kellene állni mindenféleképpen, de még ő is ugye jó helyen állt meg, hogyha kommunikációval is működik. Lecsendesedett az inverter, ami arra enged következtetni, hogy abba hagyta a töltést, és ez bizony így van, abba hagyta a töltést. Nézzünk csak egy feszültséget. 452, 438, 440, 440, de még változnak az értékek, mert a balanszer az működik tovább menőlegesen. 525, egy cellánk van egyébként magasabban, és amit észrevettem már másodjára is, és nem tudtam hova tenni, hogy néha hallok egy kattanó hangot a készülékből, az akuból konkrétan, és ez a hang, amit én hallok, az a balanszernek a hangja, és világít is egyébként a kis visszajelző, hogy valóban van balansz, tehát hogy működik a balansz, és ezt magától be is kapcsolja teljes feltöltés esetén. Szóval működik szépen a balansz. Hát így ebben az esetben már azt mondom, hogy az a pici eltérés, ami van, az el fog tűnni nagy valószínűséggel, szépen csendbe, mert ledolgozza.
Na, könyvében valami olyasmi van írva egyébként, hogy nem egyszerre balanszolja a 16 cellát, hanem bizonyos csoportokra ossza, és ugye relével kiválaszta, hogy még csoportokat balanszolja. Hogy miért így kell balanszolni, azt nem értem, de a lényeg az, hogy az akku jól működik. Ja, és egy érdekesség, egy igazi érdekesség, ami fontos. Menjünk csak egyet a menübe. Méghozzá a Capacity-be. Hát szerintem azért úgy érződik, hogy a 299,5 Ah az nem 290, mint amiről indultunk. Azaz most kalibráltuk a BMS-t. Nézzük akkor ezeket a hőkamerás felvételeket. Ott látható egyébként a DJI, hát látható, hogy egészen meleg. És amit mondtam az előbb, hogy ezen a ponton, itt én meleget érzek, így érettem a kezemet, én úgy érzem, hogy itt melegebb, mint a többi helyen. Azért melegebb, mert ott van a balanszer, és az most éppen dolgozik. Azaz, szépen rakja rendbe a dolgokat. Tehát teszi a dolgát. Határozottan tetszik a dolog. Nézzünk egy kis túlterhelést. Ugye a légsűrítő a legesleg látványosabb a indulók listájába. 200 amperes terhelést lehet tenni az akkura. Na, elindítom a légsűrítőt. És akkor szépen indítunk rá különböző dolgokat. Konkrétan tettem egyet a 2-es fázisra is. Teszek egyet a 3-as fázisra is. És akkor itt már láthatjuk, majdnem a 150 ampert karcolgatjuk. Itten csak 132-t mutat. Ez érdekes, nem tudom ki hazudik, de teszünk még rá terhelést, attól függetlenül. 143 ampernél járunk. Bár az is igaz, hogy a kompresszor az nem egyenletesen kér. Van egy olajradiátorunk is, most már be van terhelve minden egyes árammérőnk. Hát itt azért már... Jújjúj, egy kicsit túl is toltuk, úgy érzem. Az inverter nem fogja bírni ezt szuplával, nem az akku, én úgy érzem valahogy. Na de várunk egy kicsit, semmi probléma. Azért beterheltük rendesen. Ugye a teljesítményfelvételünk az ingadozik. Itt már jelzi az inverter, hogy ő már nem bírja cérnával. Sokalja, de ugye a kilowattokat sokalja. Mert hol 11.3 kell, hol csak 10, ugye a meddő miatt. Már 7-es kód is van, már minden is van gyakorlatilag. Jaj, de megijeszt, amikor lesziszent. Na, megy ezt kérem. Bírja. Nyilván nem 200 amper felett kell használni, de kibírta. 194-et mutat itt nekünk egyébként ez az óra. Ő meg 190 körül itt mutat. Bár itt is változik egyébként. Hát itt meg nem tudom eldönteni egyébként a hülye skálázás miatt. De egy dolog biztos, nagyon jó fűtenek ezek a dolgok, és minden további nélkül működünk. Tehát az akku az tolja, mint a veszedelem gyakorlatilag. Nézzük csak, hogyha adok még neki egy kicsit. Igen, most már fölé mentünk. 2.22, ő is 2.18-at mutat, 16-ot. Megy. Hát ez bizony megy. Minden további nélkül. Run. Ott van, hogy run. Gyakorlatilag. Tehát ugye innen megyünk, mielőtt itt valaki azt mondaná, hogy nem innen megyünk. Jó. Ezt akkor így leállítjuk, mert éppen elég meleg van itten. Nem kell itten nekünk még fűteni is. És akkor szépen lementünk közel nullára gyakorlatilag.
Hát ilyen 2 amper környékét mutat itt nekünk. Ott van az nagyjából, amikor visszaesik a ventilátor fokozat. Ja, napelem nélkül mentünk tisztán akuból. Csinálunk valami életszerűbb tesztet is egyébként, csak erre kíváncsi voltam, hogy ha az inverter kibírja, akkor az akku az fogja támogatni, vagy nem. És támogatta minden további nélkül. El is érkeztünk a következő teszthez. Alapvetően ugye itt üzemelünk szépen, ügyesen, 97%-os töltöttségünk. Lényegi kör, hogy most az óracsoportot kihagyjuk a buliból. Ezen a jó kis slagon visszük be a villanyt. Bekapcsoljuk a bridge módot, azaz nem fogjuk eltüzelni a kis árammérőnket. És indítok egy 7.2-es autótöltést, ami valóságban 6,6 forma. Hát lássuk, hogy ki bírja szolgálni az akku, vagy sem. Töltőbe állítva 32 amperes állásba. Csatlakozó egyébként itt van készítve. Érted, mint egy villanykutnál. Ha lássuk, hogy elbírja. Csak akuból. Ez itt az igazi kérdés. Már reteszelt, úgyhogy valami már történik. Határozottan töltés folyamatot észlelek. Igen, van feszültségesés. Hát onnan attól az invertertől van ott egy kis gyenge kábel keresztmetszet, de most azért beteszteljük, hogy mit bír. A lényeg az, hogy 6,7 kW-tal elindult. Na, hadd lássuk, hogy mit ír az inverter. Immáron már bent a műhelybe. Na kérem szépen. Hát 147 amper körül merülünk az akku szerint. Hadd nézzük, hogy mit mond az inverter. Napelem nélkül természetesen, tehát csak akuból azt akarom látni. 7 kW indulótnak, 147 amper azt mondja. Lássuk, hogy 147. Jó, oké. Majdnem azt mondtam, hogy megnézem itt is az ellenőrzésképpen, de itt most hiába nézegetem. Ugyanis most kikerültük, azért 150 amperhez keresztmetszet kell. Természetesen ellenőrzött körülmények között csinálom. 200 amperre hitelesítették az akut. A 150-et ki kell neki bírni, maradjunk annyiba. A többi vezetékelésünk meg rendbe kell legyen. Ugye itt azért hoztam ki az ipari csatlakozást. És annak ellenére, hogy át van hidalva, bridge-elve vagyunk, még mutat az árammérőnk is 20 ampert. Na, ugye azt lekapcsolnám, akkor ki lenne akadva a mérőműszerünk. De ez direkt így van csinálva, hogy lehessen ilyen nagyobb terheléseket is csinálni. De azt mondom, hogy hadd menjen, legalább vagy, mit tudom én, ilyen 60%-ig, és akkor aztán majd adok neki napelemet, mert nyilvánvalóan, hogyha ez egy ilyen 10 percen keresztül nem fog hibába ütközni, vagy legalább egy fél óráig, akkor nem valószínű, hogy bármikor máskor hibába ütközne. Bár azt már láttuk egyébként, hogy az akku nagyon bírja egyébként. 56,9%-on vagyunk, hát az bírja. Meg se kottyan neki a 150 amperes merítés, úgyhogy adok napelemet neki. Aztán nézzük, hogy milyen munkaponton kezdünk el dolgozni. Látom, hogy egész szép. Akkor most jönnek a fellegek is természetesen. Mikor máskor, érted? Hát még véletlenül se nem. Valamikor máskor. Aha, igen. Pont rajtunk van. Na nem baj természetesen, most nem állítom azért meg a töltés, hogy idejebb vegyem. Nyugodtan mehet ennyivel, csak kap egy kis segítséget. És akkor így már akkor a batériát már nem nyúzzuk annyival. Konkrétan töltjük a batériát 17 amperrel. De már csak 12-vel, hogy mi lelőttem. Hopp, megjött a munkapont. Jó. Ezt mondjam azt, hogy elveszek tőle egy napelemet? Hát változik folyamatosan természetesen az érték. Na a lényeg az, hogy nyugodtan tölthet. Most éppen merül, mert most már jobban rájött a felleg. 3 óra és 3 perc alatt majdnem 20,4 kWh, meg is van a 20,4 egyébként. Ez szép teljesítmény egyébként, most kezd visszalassítani az autó, úgyhogy innentől kezdve, akkor nem is töltöm tovább. Felesleges. Megállítjuk. Nem van bűségzavara. Innentől kezdve.
ugye megnézzük, hogy hány százalékon van az akupak, mert fellegek, kvázi jöttek, mentek gyakorlatilag, úgyhogy azért használtuk az akut is, használtuk a napelemet is, viszont bőséggel fel tudtuk tölteni az autót, nagyon kényelmesen. Ide bent egyébként a akku per pillanat, hogy leválasztottam a töltést, majd 130 amperrel töltődik, 45%-on vagyunk. Hát nagyon jó kis párosítás egyébként egy ilyen akku, egy ilyen szép kis 11-es inverterhez, ugyanis meg tudja rángatni az inverter az akut rendesen, de az akku meg bírja, mint a veszedelem, mert hát azért bírja a 200-at. Na, nyilván nem nyilgázon kell járatni, mert hát nem egy egészséges dolog, de abból induljunk ki, hogy a 7 kW környékét minden probléma nélkül leadja, semmi extra melegedés nem történt, az tökéletesen működőképes. Na, a napelemmel persze teljesen más kérdéskör, mert akkor nem merült volna ennyire le. Tehát az volt a célom egyébként, hogy lássam, hogy csak akkuból működik-e vagy nem, és bizony működik. Na most majd szépen visszatöltődik, aztán hadd szóljon. Időközben feltöltődött a rendszer. Nézzünk ezzel a feszültségeket. Szépen visszaereszkedett egyébként. 395, 395, 496, 95, 97, 94, 410, 401, 96. Hát elfogadom, kibalanszoltnak alapvetően. Nem tartja magasan az akut, tehát feltölti 58 volt környékére, úgy, ahogy ezt kéri a beállításokba, aztán szépen leengedi a feszültséget. És ugye a balansz is elvégzi a dolgát, de hát ezt már láttuk, hogy itt jön ki a hő valahol, itt ezen az oldalt van valahol. Hát hibátlan teszi a dolgát. Tetszik. Összegezve az akku teljesítette a követelményeket, konkrétan kiírkáltam itt a statisztikát idézőjelbe. Tehát abból indulunk ki, hogy 51,2 volt, 280 Ah, 14,33 kWh. Ez a névleges adat. Feltöltöttem 100%-ra, hagytam, hogy kommunikáljon, tehát valóban fel is telt 100%-ra. Egyébként is feltelik, de most lényegtelen. 2,9%-nál aktiválódott a BMS, hogy ne tovább. Itt éppen pont 3 volt alá ment egy picivel a cellafeszültség emlékei szerint. 14,8 kWh jött ki akku oldalon, 287,8 Ah. Kikapcsoltam a BMS kommunikációt, és nulláig merítettem, ameddig újra letiltott a BMS, így értem el a 15 kWh-t. Ez a 85 Wh-t hagyjuk most. 292,8 Ah mért a műszerem. BMS szempontjából 200 amperes BMS-sel van szerelve az akku. Rövid ideig kibírta a 225 amperes terhelést is, minden probléma nélkül. Erről az óráról olvastam le egyébként a 225 ampert, az inverter 230-at mutatott egyébként. 150 amper folyamatossal is terheltem, egy 7,2 kW-os autótöltést indítottam el, ami a valóságban 6,6 körül alakul. Nem merítettem le teljesen a 150 amperes terheléssel az akut, csak megnéztem azt, hogy milyen, amikor egyedül van hagyva, hogy reagál, teljesen jól lereagált az egész mindenséget, aztán kapott ugye napelemet. Jelen állás szerint pedig len 55,2 volton vagyunk, amint az látható, 100%-on van az akku, tehát már itt letiltott a töltés, amint az látható. Nézzünk egy cellafeszültséget. 446, 45, 50, 48, 45, 52, 49, 71, 10-es cella van a legnagyobban egyébként, de a balanszer végzi a dolgát. Most jelen pillanatban terhetetlen állapotban van, tehát ki van kapcsolva az inverter, amit az látható, nincs rajta napelem, teljesen feltöltött állapotban van, körülbelül 20 mV-os cellaeltérés van, tehát végzi a balanszer a dolgát. Ja, és egyébként ciklusba ott tartunk, hogy negyedik ciklusnál járunk. 299,5 Ah-ra kalibrálta magát a BMS egyébként, tehát ő ennyit mért.
Az én mérő műszerem az pedig 292-t mért. Az is igaz, hogy az első kisütés alkalmával volt. Lehet, hogy azóta már ugye még kalibrálta magát egy kicsit, bár nem volt teljesen lemerítve, csak a legeslegelső alkalommal. Utána én már csak normális körülmények között használtam. Hát ezért próbálgattuk, ugye, megterheltük rendesen, kibírt mindent, szóval jól működik az akku, én azt mondom. Köszönöm szépen az Iron Kft-nek, hogy eljuttatta hozzám az akut, és szabad kezet kaptam, hogy azt csinálsz vele, amit akarsz. Látni akarjuk, hogy mit bír. Hát szerintem láthattuk, hogy mit bír. Én meg vagyok vele elégedve egyébként. Egy linkot lesz a leírásba, hogy honnan lehet ezt beszerezni. Ha akarsz, dobhatsz egy lájkot. Ha esetleg még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz, ugyanis jövök még érdekességekkel ugyanebbe a témakörbe. A következő videóig is. Na csá!